1993-ban Philip Johnson, a Berkeley Egyetem professzora néhány tudóst és filozófust hívott össze egy tengerparti kisvárosban, Kalifornia középső részén. A tudomány fellegváraiból, többek között Cambridgeből, Münchenből és a Chicagói Egyetemről érkezők azért gyűltek össze, hogy megkérdőjelezzenek egy 150 éve egyeduralkodó elképzelést. Szerintem Páharodunsz sokunk életében fordulópontot jelentett. Külön-külön már mindnyájunkban megfogalmazódtak kérdések az evolúció elmélettel kapcsolatban. Amikor találkoztunk, mindenki letett valamit az asztalra. Ekkor hirtelen egy újfajta életszemlélet tárult fel előttünk, ami mindegyikünk számára újdonságot jelentett. Bátran mondhatom, hogy ez igen intenzív időszak volt az életemben. Egyre inkább úgy tűnt, hogy fény derült valamire, ami intellektuálisan sokkal elfogadhatóbbnak tűnt, mint ahogy korábban láttam a dolgokat. Visszatekintve úgy látom, ez késztetett arra, hogy konkrétan megvizsgáljam a bizonyítékokat, és eldöntsem, merre felé mutatnak. Nyilvánvaló volt, hogy nagyobb dologról van szó, mint egy szimpla elméletről. Akkoriban alakult ki az a tudós közösség, amelynek tagjai felkészültek rá, hogy szembenézzenek az élet eredetének végső titkával. Az élet rejtélyének megfejtése. Néha elcsodálkozom, hogy miért beszélnek az emberek egyáltalán bármi másról, amikor ez a létező legérdekesebb téma. Honnan származunk, hogyan kerültünk ide, mi hozott létre bennünket, mi a kapcsolatunk a valóság egészével. Ha megnézzük, milyen hihetetlenül változatos és összetett az élet, óhatatlanul felmerül bennünk a kérdés, mi hozta létre mindezt? Csak a véletlen és a szükségszerűség, a mindenféle irányítás nélkülöző természeti erők? Vagy netán valami más? Talán valami szándék, cél, terv, amely mögött egy intelligens ok rejlik? Szerintem ez az alapvető kérdés. A Páharodunszban összegyűlt tudósok újra átgondolták az élet eredetének titkát, mivel komoly kételjeik merültek fel az elfogadott evolúciós elképzelésekkel szemben. Michael Behe biokémikus arra kérdezett rá, hogyan hozhatták volna létre természeti folyamatok a sejtben található összetett szerveződéseket. Dean Kenyon evolúcionista biológus volt, ám arra a következtetésre jutott, hogy az élet eredete nem magyarázható meg pusztán kémiai alapon. Stephen Meyer, Paul Nelson és William Dembski pedig olyan új szemléletmódot keresett, amely képes elmagyarázni, honnan származik az élőlényekben kódolt genetikai információ. Ezek a tudósok és filozófusok elkezdtek kidolgozni egy alternatívát a modern biológia központi elméletével szemben, amely annak idején egy brit kutató, Charles Darwin fejében született meg. 1831-ben az akkor 22 esztendős Darwin a brit korona megbízásából 5 éves kutató expedícióra indult a Beagle nevű vitorláshajó fedélzetén. Angliából indulva és Dél-Amerika déli csücskét megkerülve a hajó északnak vette az irányt a Csendes-óceán vulkanikus eredetű Galapagos szigetei felé. Az Ekvádor nyugati partjaitól 600 mérföldre található érintetlen szigetvilágban Charles Darwin olyan különleges madár, hüllő és emlős fajokkal találkozott, amilyeneket soha nem látott azelőtt. Több mint egy hónapig tanulmányozta a növény- és állatvilágot, példányokat gyűjtött és jegyzetelt, majd elhajózott, és többször nem tért vissza.
25 évvel később kidolgozott egy elképzelést arról, hogyan jöhettek létre az élet változatos formája a Földön. 1859-ben jelent meg Darwin a Fajok eredete című könyve, amely a tudományra és végső soron az egész nyugati kultúrára drámai hatást gyakorolt. Darwin úgy vélte, hogy az életformáit csupán vaktermészeti erők hozták létre, az idő, a véletlen és a természetes kiválasztódásnak elnevezett folyamat. Darwin előtt 2500 éven keresztül a legismertebb tudósok és filozófusok, olyan gondolkodók, mint Platon, Newton vagy Kepler, úgy vélekedtek, hogy a világ valamiféle tervezés eredményeképpen létezik. A természetes kiválasztódás darwini gondolatával azonban gyökeres fordulat állt be a tudomány filozófiában. Evolúciós elképzelést már más is megfogalmazott Darwin előtt, de ő volt az első, aki hihetően hangzó javaslatot tett arra, hogy milyen természeti folyamat eredményezhet hosszú idő alatt biológiai átalakulást. Hogy megértsük a természetes szelekció működését, vegyük szemügyre a Galapagos-szigeti pinnypopulációt. 13 pintyfaj honos a Galapagos-szigeteken, amelyek testméret és csőrforma szempontjából apró eltéréseket mutatnak. Amikor Darwin visszatért Angliába, 9 félét vitt magával közülük. A napjainkban uralkodó darwini elmélet szerint a méret és a csőrforma eltérései a természetes kiválasztódás egyenes következményei. Ennek alátámasztására gyakran szokták említeni a magevő pinnyfajok példáját. Az esős évszakot követően garmadával teremnek a szigeteken apró, puha magvak, így a rövid csőrű pinntyek könnyűszerrel gyűjthetnek táplálékot. Szárazság idején azonban csak azok a magvak hozzáférhetőek, amelyek az előző évről maradtak a földön, és amelyeket kemény hí borít. Ilyenkor csak a hosszabb és erősebb csőrű madarak tudják feltörni a kemény híjat és megenni a magvakat. Azok a madarak, amelyeknek hosszabb a csőre, fennmaradnak, mert hozzájutnak az élelemforráshoz. A többi madár azonban nem. A hosszú csőr tehát, szakkifejezéssel élve, funkcionális előnyt jelent. A kisebb csőrű pinntyek sajnos elpusztulnak a táplálékhiány következtében, mert nem jutnak hozzá a táplálékhoz. Amennyiben folytatódik az aszályos időjárás, a környezet megváltoztatja a teljes pinnty populáció jellemzőit. Idővel a hosszú csőr átöröklődik a későbbi generációkra, mivel ez a csőrforma biztosítja a madarak túlélését. A természetes kiválasztódás működőképes elképzelésnek tűnt. A kedvezőnek bizonyult változások átöröklődnek a következő generációba. A folyamat révén a populációk megváltoznak, és idővel a korábbitól gyökeresen eltérő élőlények jönnek létre, mindenféle intelligens irányítás nélkül. Darwin tervezés és intelligencia nélküli természeti folyamatok révén akarta megmagyarázni az élet történetét. Azt vetette fel, hogy a háziasított populációkban megfigyelhető folyamatok talán a vadon élő populációkban is működnek. Darwin nagyon jól ismerte a házi állatok tenyésztésének módszereit. Tanulmányozta a galambtenyésztést, és tudta, hogy az ember évszázadok alatt képes volt drámaian megváltoztatni a populációkat azáltal, hogy csupán bizonyos egyeteget választott ki a tenyésztésre. Darwin azt állította, hogy ugyanez a folyamat megy végbe a természetben is. Charles Darwin úgy vélte, hogy a természetes szelekció tervező nélkül is megmagyarázza a tervezettség látszatát. Nem érezte szükségét, hogy az élet összetettségét intelligens eredetre vezesse vissza. Valójában a természetes kiválasztódás tervezőpótlékká vált. Napjainkban a darwinizmus általánosan elfogadott a tudományos világban és a közoktatásban, ám elfogadottsága ellenére az evolúció elmélet leglényegesebb állításait egyre több tudós kétségbe vonja, például azok, akik Pájaro Dunsban találkoztak. Amikor Pájaro Dunsban találkoztunk, természetesen nem értettünk egyet mindenben, de egyöntetűen komoly kifogásaink voltak a természetes kiválasztódás mechanizmusával és a biológiában betöltött szerepével kapcsolatban.
A természetes szelekció létező folyamat, ami jól működik bizonyos korlátozott változások esetében. Erre valóban számtalan példát lehetne felsorolni. De éppen arra nem alkalmas, amire Darwin fel akarta használni, az élő szervezetek tényleges bonyolultságának a megmagyarázására. Egy dolog a pinty csőre, és egy másik maga a pinty. Látunk egy kis változékonyságot a csőr szerkezetében, de ettől még kérdéses, honnan származik a pintyfaj maga. Ez két teljesen eltérő léptékű jelenség, és teljesen különböző probléma. A biológia feladata annak megértése, hogy mire képes a természetes kiválasztódás, és mire nem, és hogy miért létezik ez a különbség. A bizonyítékaink nagyon meggyőzőek voltak. Úgy éreztük, ha engedjük, hogy a bizonyítékok magukért beszéljenek, akkor azok nem a természetes kiválasztódás, hanem egy egészen másféle következtetés irányába vezetnek majd a földi élet eredetével és természetével kapcsolatban. A természetes szelekció kizárólag apró, egymást követő változásokat jelent. Nincsenek hirtelen nagy előreugrások. A fejlődés kicsi, de biztos, noha lassú lépéseken keresztül valósul meg. Tényleg nagyon érdekes, hogy minél többet tudunk meg az életről és a biológiáról, annál több baj van a darwinizmussal, és annál nyilvánvalóbbá válik a tervezettség. Dr. Michael Behe 1988 óta olyan összetett biológiai rendszereket vizsgál, amelyek cáfolhatják a természetes kiválasztódás elképzelését. Sokáig azt gondoltam, hogy a darwini evolúcióval minden biológiai jelenséget meg lehet magyarázni. Nem mintha tudtam volna valójában hogyan kell elmagyarázni, csak elhittem, mert ezt mondták. Az iskolában engem is a darwini biológiára oktattak. Az egyetemen és a doktori programon is mindenki azt feltételezte körülöttem, hogy a darwini evolúció mindent megmagyaráz. És még akkor sem jutott eszembe, hogy kételkedjem ebben. Egészen addig, amíg úgy 10 évvel ezelőtt kezembe nem akadt egy könyv. Egy ausztrál genetikus, Michael Denton írta, a címe Evolúció, válságban egy elmélet. A könyv számos olyan tudományos érvet sorakoztatott fel a darwini elmélettel szemben, amelyekről sohasem hallottam. Az érvek nagyon meggyőzőnek tűntek. Ez akkoriban kicsit feldühített, mert korábban azt gondoltam, hogy kikövezett úton járok. Az említett könyvben egy sor kitűnő érvel találkoztam, de úgy végeztem el a doktori programot biológiából, és úgy kezdtem tanítani az egyetemen, hogy soha senkitől nem hallottam ezekről az érvekről. Ekkor kezdtem komolyan foglalkozni az evolúció kérdésével, és ez időtájt ismertem fel, hogy a darwini folyamatok nem magyarázzák meg teljesen az életet. Michael Behe kételjei főként azokon az ismereteken alapultak, amit a modern biológia a sejtről, az élet alapvető egységéről tudott meg. A 19. században, amikor Darwin élt, a tudósok azt gondolták, hogy az élet alapja, a sejt csupán egy cseppnyi protoplazma, mint egy darabka zselé, vagy egy olyan kis valami, amit egyáltalán nem nehéz megmagyarázni. Ez a felfogás egészen az 1950-es évek elejéig nem sokat változott. Ám az elmúlt 50 évben a sejtről szerzett ismereteink robbanásszerűen megnövekedtek. A fejlett technika feltárta a mikroszkopikus világokat. Olyan miniatűrvilágok ezek, ahol egy gyűszőnyi szerves folyadékban akár 4 milliárd egysejti baktérium is megfér. Minden egyes baktériumban számtalan áramkör, összeszerelési utasítás és miniatűr gépezet rejlik, amelyek bonyolultságáról Darwin nem is álmodott. Az élet alapjainál, ahol molekulák és sejtek irányítanak mindent, gépeket fedeztünk fel. Szó szerint így van, molekuláris gépeket. Parányi molekuláris teherautók állnak útrakészen, hogy a sejt egyik végéből a másikba szállítsák a rakományt. Gépek fogják fel a napfény erejét is, hogy hasznosítható energiává alakítsák.
Az emberi testben annyi molekuláris gép van, ahány elvégzendő funkció. Akár a hallást, akár a látást, a szaglást, az ízlelést, vagy a tapintást vesszük, akár a véralvadást, a légzést, vagy az immunreakciókat. Mindegyik funkcióhoz rengeteg ilyen kis gépre van szükség. Ha ránézünk ezekre a gépekre, azt kérdezzük, hogyan jöhettek létre. A megszokott válasz az, hogy darwini evolúcióval meglátásom szerint egyáltalán nem kielégítő. Behe először az 1990-es évek elején tudományos konferenciákon beszélt arról, hogy a természetes szelekció képes-e komplex molekuláris gépeket felépíteni. Az egyik kis biogépezet különösen magára vonta a figyelmét. Emlékszem rá, amikor először megpillantottam egy biokémia tankönyvben egy bakteriális ostor képét teljes pompájában minden alkatrészével együtt. Volt propellere, csuklórésze, meghajtó tengelye, motorja. Jobban megnéztem, és azt mondtam magamban, hiszen ez egy csónakmotor, egy megtervezett motor. Ezek nem véletlenszerűen összedobált alkatrészek. Behe reakciója nem meglepő, hisz a molekuláris motor, amely a baktériumot a folyadékban hajtja, egy olyan rendszer, amely precízen összerendezett alkatrészekből áll. Ezek akkor válnak láthatóvá, amikor a sejtet 50 000-szeres nagyításban nézzük. A biokémikusok ilyen elektronmikroszkópos képek segítségével azonosították az ostormotorjának alkatrészeit és háromdimenziós felépítését. A kutatások során a mérnöki precizitás csodálatos mikrovilágát tárták fel. A Harvard Egyetemen tanító Howard Berg az univerzum leghatékonyabb gépének nevezte ezeket. Némelyik 100 000 fordulatot tesz meg percenként. A gépecskék egy jelzőberendezéssel vagy érzékelő rendszerrel is rendelkeznek, amely visszajelzést ad nekik a környezetükről. Bár az ostor nagyon gyorsan pörög, mégis a másodperc tört része alatt képes megállni. Mindössze negyedfordulatra van szüksége, hogy megálljon, irányt váltson, majd percenként 100 000 forduljon a másik irányban. Mint egy motorcsónak motorjának, ennek is számos alkatrésze van, amelyekre mind szükség van, hogy a motor működjön. A bakteriális ostor jellemzője a két sebességfokozat előre és hátramenetben, a vízhűtés és a proton meghajtás. Álló és forgó része van, csuklója, meghajtó tengelye és propellere, és ezek úgy is működnek, mint a gépalkatrészek. Nem a könnyebb érthetőség kedvéért nevezzük így őket, tényleg ez a funkciójuk. A tudósok a felfedezése óta próbálnak rájönni, hogyan jöhetett volna létre a molekuláris motor természetes kiválasztódással. Napjainkig nem tudtak részletes darwini magyarázatot kitalálni. Hogy megértsük miért, ismerjük meg a molekuláris gépek egyik sajátosságát, az egyszerűsíthetetlen összetettséget. Az egyszerűsíthetetlenül összetett kifejezést Michael Behe használja a molekuláris gépekre. Ez azt jelenti, hogy minden sejten belüli szervecskének vagy rendszernek sok alkotóeleme van, amelyek mind szükségesek a működéséhez. Ha akár egyetlen alkotóelemet eltávolítanánk, a rendszer működésképtelenné válna. Az egyszerűsíthetetlen összetettséget szemléletesen illusztrálja egy közismert szerkezet, az egérfogó. Az egérfogó 5 darabból áll. Egy csapdából, ami a csalit rejti, egy erős rugóból, egy kalapácsnak nevezett vékony, görbevégű rúdból, a kalapácsot rögzítő tartórúdból és a talapzatból, amin az egész rendszer helyet foglal. Ha az alkotórészek bármelyike hiányzik vagy hibás, akkor az egérfogó nem működik. Csak akkor tölti be a feladatát, akkor tud egeret fogni, ha az egyszerűsíthetetlenül összetett rendszer minden egyes eleme egy időben jelen van. Ugyanez a nem csökkenthető bonyolultság jellemző a biológiai gépezetekre, így a baktérium ostormotorjára is. Mindent egybevetve körülbelül 40 fajta fehérje szükséges ahhoz, hogy ez a gép működjön. Még ha az ostor jelen is lenne, hogyha a csuklórész, a meghajtótengely vagy bármely más alkatrész hiányozna, akkor az ostor vagy nem tudna működni, vagy eleve fel sem épülhetne a sejtben.
Valakinek meg kellene magyaráznia evolúciós szemlélet szerint, miképp épülhetne fel ez a rendszer fokozatosan, miközben addig nem működőképes, míg minden alkatrésze nincs a helyén. A molekuláris gépek egyszerűsíthetetlen összetettsége komoly kihívás elé állítja a természetes szelekció elméletét. Darwin szerint még a nagyon összetett biológiai szerkezetek, például a szem, a fül vagy a szív is felépíthetők fokozatosan, apró lépésenként. Ám ahogy az Darwin világossá tette, a természetes kiválasztódás csak akkor működhet, ha a véletlenszerű genetikai változások valamiféle előnyújtanak az élőlény számára a túlélésért vívott harcban. Amint arra már megpróbáltam rámutatni, nem kell azt feltételeznünk, hogy a változások mind egyszerre történnek, hogyha azok rendkívül aprók és fokozatosak. A természetes kiválasztódás a legkisebb változásokból építkezik. Kiveti magából azt, ami rossz, és összegzi azt, ami jó. De vajon képesek-e Darwin apró kedvező változásai létrehozni egy baktériumostort? Néhány tudós ezt megkérdőjelezi. Hogyan alakulhatott volna ki egy olyan újdonság, mint a baktériumostor motorja az összes alkatrészével együtt? Olyan baktériumokból, amelyek nem rendelkeztek ilyen rendszerrel. Hiszen Darwin elmélete szerint minden egyes változásnak valamiféle előnyt kellene biztosítania. Képzeljük el a következő forgatókönyvet a földtörténet állítólagos hajnalán. Egy fejlődő baktérium valahogy farkat növeszt, és azt valahogy a sejtfalhoz rögzíti. A teljes motor összeszerelése nélkül ez az újítás nem jelentett volna előnyt a sejt számára. A farok mozdulatlanul és haszontalanul csüngött volna, láthatatlanul a természetes szelekció számára, amely csak a túlélés segítő változásokat részesíti előnyben. A természetes kiválasztódás logikája nagyon szigorú. Amíg az ostor mechanikája nincs teljesen összeszerelve, addig a természetes kiválasztódás egyszerűen nem tudja megőrizni. Nem örökíthető át a következő generációnak. Fontos, hogy a természetes szelekció kizárólag az előnyösebb működés alapján válogat. A legtöbb esetben a természetes kiválasztódás inkább kiselejtezi azokat a dolgokat, amelyeknek nincs funkciójuk vagy károsak. Tehát, ha létrejönne egy olyan baktérium, amelynek van egy nyúlványa, de az nem tud ostorként működni, akkor a természetes kiválasztódás kiselejtezné. Az ostor fennmaradásáról csak akkor lehet szó, ha az már működőképes. Ez pedig azt jelenti, hogy a motor minden alkatrészének már kezdetben ott kell lennie. A természetes szelekció tehát nem tud létrehozni egy bakteriális ostort, csak akkor léphet életbe, ha az ostor már kész van és működik. 1996-ban jelent meg Michael Behe Darwin Fekete Doboza című könyve. Ebben amellett érvelt, hogy a természetes kiválasztódás nem képes megmagyarázni a baktériumostor és más egyszerűsíthetetlenül összetett biológiai rendszerek eredetét. Behe következtetése szerint rendszerek rendezett összetettsége sokkal inkább intelligens tervezésre utal. A Darwin Fekete Doboza azonnal vitát robbantott ki. Több mint 75 recenzió jelent meg a könyvről, közülük többet a világ vezető napilapjai és tudományos folyóiratai közöltek. Egyes tudósok dicsérték a könyvet, míg mások tudománytalannak és vallásilag motiváltnak minősítették. A kritikusok szerint Behe alábecsülte a természetes szelekció erejét. Úgy érveltek, hogy a sejtostor motorja olyan alkatrészekből épületett fel, amelyek egyszerű molekuláris gépekben fordulnak elő, például ebben a tűhegyes sejtpumpában. Ha az összetevők már korábban is léteztek, akkor a természetes kiválasztódás megőrizhette őket a bakteriális motor kifejlődéséig. Ezt kooptációnak hívják. Lényegében azt mondják, hogy az evolúció egy bizonyos ponton alkatrészeket vehetett kölcsön az egyik molekuláris gépezetből, és néhány ilyen összetevőből felépített egy másik gépet. Scott Minich közel 20 éve tanulmányozza a baktérium motorját. Kutatásai alapján tarthatatlannak tekinti a kooptáció ötletét.
A baktérium flagelluma egy 40 szerkezeti egységből álló gépezet. Közülük 10 valóban előfordul más molekuláris gépekben. 30 alkatrészéhez viszont sehol sem találunk hasonlót. Honnan lehetne akkor kölcsönvenni őket? Tulajdonképpen minden egyes alkotóelem esetén meg kellene tudni mondani, hogy eredetileg milyen más funkciót töltött be. Azt hiszem, ezt az érvelést csak addig lehet alkalmazni, amíg bele nem ütközünk abba a problémába, hogy a semmiből akarunk kölcsönvenni. De még ha rendelkezésre is állna az összes szükséges alkatrész, az csak a probléma egyik részét oldaná meg. Talán még bonyolultabb az összeszerelési parancsok eredetének kérdése. Ezt soha nem hozzák szóba azok, akik ellenzik az egyszerűsíthetetlen összetettség érvét. A baktériummotor tanulmányozása feltárta az összetettség egy még mélyebb szintjét, a felépítéséhez nem csak meghatározott alkatrészekre, hanem pontos összeszerelési sorrendre is szükség van. Mindent a megfelelő időben kell végrehajtani. A megfelelő számú alkatrészre van szükség, a megfelelő sorrendben kell összerakni őket. Képesnek kell lenni annak megállapítására, hogy megfelelően vannak-e összeszerelve, hogy egy működésképtelen szerkezet építésével ne vesszen kárba energia. Egy molekuláris gépezet összeállítása hasonló egy ház felépítéséhez, ahol a munkások egy részletes tervrajzot és munkatervet követnek. A falak felhúzása előtt lerakják a ház alapjait. A vízvezetékeket és az elektromos kábeleket még a falak bevakolása előtt behúzzák. Az ablaktáblákat korábban helyezik el, mint a zsalukat. Zsindejezni pedig csak azután kezdenek, miután a furnérlemezeket hozzászögezték a tetőgerendához. Így van ez a baktériumostor motorjának építésénél is. Ez az építmény belülről kifelé épül fel. A gyűrűs szerkezetű állórész meghatározott számú összetevőből áll, és amikor elkészült, akkor egy visszajelzés érkezik, hogy rendben, ebből az alkatrészből nem kell több. Ezután egy darab rúd következik. Aztán egy gyűrű, majd megint egy kis rúd. Azután jön az illesztő rész. Amikor elér egy bizonyos méretet és egy bizonyos szögben hajlik, nagyjából derékszögben, akkor befejeződik. Ezután épülnek hozzá a propeller összetevői. Minden az előírt sorrendben történik, mint amikor egy házat építenek. A motor szabályos felépítésében különböző szerelőgépek működnek közre, összehangolva a szerelési utasítások időzítését. Hogyan lenne képes erre a természetes szelekció? A kooptációs elképzelés nem oldja meg a kérdést. Ahogy látjuk, az ostor szerkezetének és a sejt több ezer hasonló mechanizmusának felépítéséhez számtalan kis gépezetre van szükség, amelyek az összeszerelését irányítják. A szerelőgépek összerakását pedig további gépezetek végzik. Ha csupán egyetlen darab hiányzik, vagy rossz helyre kerül, akkor a motorod nem fog beindulni. Tehát az összeszerelési folyamat maga is egyszerűsíthetetlenül összetett. Valójában minden szinten egyszerűsíthetetlen összetettséggel találkozunk. A bakteriális ostort már jól ismerjük. Van még mit tanulnunk róla, de már sok mindent tudunk. Arra azonban nincs magyarázat, hogyan jöhetett volna létre ez a komplex molekuláris gép darwini folyamatok révén. 150 éve a tudósok nem tudtak az egyszerűsíthetetlenül összetett molekuláris gépekről. Darwin azonban számolt azzal, hogy az ehhez hasonló rendszerek veszélybe sodorhatják az elméletét. Ha be lehetne bizonyítani, hogy van olyan bonyolult szerv, amely nem képződhetett számos egymásra következő csekély módosulás révén, akkor az én elméletem feltétlenül megdőlne. Van két igazán jelentős biológiai probléma. Az egyik, hogy vajon hogyan jöttek létre a különböző létformák, amelyek olyan egyedi struktúrákkal rendelkeznek, mint például a szárny vagy a szem. A másik nagy kérdés, hogy miként jelent meg maga az élet a Földön. Tudjuk, hogy Darwin élete javarészét az első kérdés megválaszolásának szentelte.
Charles Darwin egy hatalmas fához hasonlította a Föld élettörténetét. A fa töve szimbolizálja az első élősejtet, az ágak pedig az új, egyre összetettebb létformákat jelképezik, amelyek állítólag az első primitív szervezetből fejlődtek ki. Darwin azt próbálta megválaszolni, hogyan jöhettek létre az életfájának ágai. Megpróbálta szemléltetni, hogyan változtathatta meg a természetes szelekció a létező szervezeteket, létrehozva a Földet benépesítő változatos növény- és állatvilágot. Ám amikor a fa tövéről esett szó, ami az első feltételezett élőlényt, az első sejtet jelképezi, Darwinnak nem sok mondani valója volt. Valójában a fajok eredetében még csak ki sem tért arra a kérdésre, hogyan jöhetett volna létre az élet élettelen anyagokból. Amit mégis tudhatunk Darwin ezzel kapcsolatos gondolatairól, a Joseph Hooker nevű kollégájának írt levele árulja el. Ami az első élőlény létrejöttét illeti, ha elképzeljük, és ez bizony nagy ha, hogy egy melegvízű tavacskában, amelyben előfordult mindenféle ammónia és foszforsó, miközben fény, hő és elektromosság is rendelkezésre állt, akkor kémiai folyamatok révén létrejöhetett egy összetett fehérje, további bonyolult változásokra készen. Ma egy ilyen anyagot azonnal felfalnának, de talán nem ez volt a helyzet az élőlények kialakulása előtt. Utolsó éveiben Darwin nem sokat törődött azzal, hogy továbbfejleszte ezt az elképzelését, mely szerint az első primitív sejt egyszerű vegyületekből alakult ki a Föld ősi vizeiben. Később Alexander Oparin orosz tudós részletes elméletet dolgozott ki, hogy ez miként történhetett volna meg. Ezt a folyamatot kémiai evolúciónak nevezték el. Oparin úgy gondolta, hogy a darwini elvek alapján képes lesz megmagyarázni az élet első megjelenését. Elképzelése szerint az egyszerű kémiai elemek újra és újra összekapcsolódtak és nagyobb molekulákat hoztak létre. Aztán ezek a molekulák véletlenszerű változások és természetes kiválasztódás révén sejtté szerveződtek. A következő 30 évben sok tudós dolgozott azon, hogy Oparin és Darwin gondolkodásmódját követve továbbfejleszte ezt az elképzelést. Hogyan alakulhatott ki az élet egyszerű kémiai elemekből? Volt, aki azt hitte, tudja a választ. Elmondhatom, hogy nagyon hosszú ideje komolyan foglalkoztat a biológiai eredet kérdésköre. Már csak a probléma fajsúlya, kiemelkedő jelentősége miatt is. Honnan származunk? Miért vagyunk itt? Az ehhez hasonló kérdésekre kerestem a választ, a természettudomány nézőpontjából vizsgálva a témát. Az 1960-as évek végétől a 80-as évek kezdetéig Dinkenyon volt a világ egyik legjelentősebb szakembere a kémiai evolúció kérdésében. Arra próbált magyarázatot találni, hogyan kezdődhetett el a földi élet pusztán természeti folyamatok révén. 1969-ben Kenyon szerzőtársával együtt írt egy fontos könyvet az élet eredetéről. Gary Steinmannel a 60-as évek második felében lelkesen abban reménykedtünk, hogy ha sikerül összeszednünk az addig összegyűlt különböző empirikus bizonyítékokat, és ezeket felfűzzük egy összefüggő érvrendszerre, akkor képesek leszünk megfejteni az élet legfontosabb építőkockáinak eredetét. Optimizmus ellenére Kenyon komoly problémákkal nézett szembe. Hogy megmagyarázza, hogyan kezdődött az élet, előbb arról kellett beszámolnia, honnan jöhettek létre a sejtek alapvető építőkockái, a nagyméretű, összetett fehérje molekulák. A fehérjék rengeteg funkciót látnak el a sejtben, az olyan strukturális feladatoktól kezdve, mint a sejt belső vázának megalkotása, egészen az enzimekig, a molekulák feldolgozásáig, az energiatermelés és sejtalkotók felépítése érdekében. Szinte minden feladatot fehérjék látnak el a sejtben. A napi feladatokat, mint a sejt kitakarítása, vagy az energiatermelés, mind fehérjék végzik. Kenyon tudta, hogy a fehérjék szerepe ugyanolyan fontos az első élőlény esetében, mint a mai sejteknél. Ugyanakkor azt is tudta, mennyire bonyolult a fehérjék szerkezete.
Az 1960-as évek végére a tudósok megállapították, hogy még az egyszerű sejtek is több ezer különféle fehérjéből állnak. Ezeknek a molekuláknak a szerepét a különleges összetett háromdimenziós formájuk biztosítja. Egyes fehérjék szabálytalan formája lehetővé teszi, hogy kémiai reakciókat katalizáljanak vagy indítsanak be, mivel úgy illeszkednek más molekulákhoz, mint a kéz a kesztyűbe. Más fehérje molekulák pedig nagyobb szerkezeti elemekké kapcsolódnak össze. A bakteriális motor egyes alkatrészei, például ez a gyűrű szerkezet, vagy egyetlen fehérje molekulából állnak, vagy több meghatározott formában összekapcsolódó fehérjéből. Maguk a fehérjék pedig kisebb kémiai egységekből, aminósavakból épülnek fel, amelyek hosszú láncot alkotva kapcsolódnak össze. A sejtalkotó elemek, a fehérjéket felépítő aminósavak láttán rendkívül magasfokú építőművészetnek lehetünk szemtanúi. A természetben 20 különböző aminósav vesz részt a hosszú fehérje láncok felépítésében. A biológusok az angol ABC 26 betűjéhez hasonlítják őket. Az ABC betűit nagyon sokféle sorrendben lehet egymással összekombinálni. A betűk egymás utáni sorrendje dönti el, hogy vajon jelentéssel rendelkező szavakat és mondatokat kapunk-e. Ha a betűk helyes sorrendben követik egymást, akkor értelmes szöveget kapunk. Ha azonban a sorrend nem megfelelő, akkor csak zagyvaság lesz belőle. Ugyanez az elv érvényes az aminósavakra is, a fehérjékre. Legalább 30 000 különböző fehérje létezik, és mindegyik a 20 aminósav különböző kombinációjából áll. Az egymáshoz kapcsolódó betűkhöz hasonlóan gyakran több száz egységből álló láncokat alkotnak. Ha az aminósavak sorrendje megfelelő, akkor a lánc egy működőképes fehérje alakját ölti fel. A fehérjék alakját az aminosavak döntik el. Mégpedig úgy, hogy az aminosavlánc egy térbeli szerkezetet vesz fel, amelynek formáját az aminosavak sorrendje előre beprogramoz. A lánc feltekeredik, és ez a létrejött forma képes ellátni egy bizonyos feladatot. Tehát minden egyes fehérjének jellemző háromdimenziós formája van, amit a láncban szereplő aminosavak elrendezése határoz meg. Ez az alakzat döntő fontosságú. Ha az aminósavak rossz sorrendben kapcsolódnának össze, akkor nem fehérje jönne létre, hanem egy hasznavehetetlen lánc, amit a sejt szétrombolna. A fehérjék az írott nyelvhez vagy számítógépes kódokhoz hasonlóan nagyon specifikusak. Az egész rendszer működése az egyes alkotórészek precíz elrendezésén múlik. De vajon mi hozta létre a helyes aminósav sorrendet, amely meghatározza a fehérjék alakját és lehetővé teszi a működésüket? Az 1950-es, 60-as években ez volt a fehérje szerkezettel kapcsolatos legnagyobb biológiai rejtély. Dean Kenyon úgy gondolta, képes lesz rájönni erre. Biokémiai predesztináció című könyvükben Kenyon és szerzőtársa Gary Steinman egy izgalmas elmélet találtak elő. Kenyon ezt írta: elképzelhető, hogy a kémiai összetevők, különösen a fehérjék aminósavai között működő vonzóerők biokémiailag eleve elrendelték, hogy az élet kialakuljon. Amikor megjelent a biokémiai predesztináció, szerzőtársammal teljesen meg voltunk győződve, hogy tudományos módon megmagyaráztuk az élet eredetét. Kenyon úgy vélte, hogy az aminosavak kémiai tulajdonságai okozzák, hogy az aminosavak vonzzák egymást, és hosszú láncokat alkotva hozták létre az első fehérjéket, a sejt legfontosabb alkotó elemeit. Ez azt jelenteni, hogy az élet megjelenése gyakorlatilag elkerülhetetlen volt. A kémia rendelte így, semmi más. Kenyon elképzeléseit akkoriban számos tudós elfogadta. Az elkövetkező 20 évben a biokémiai predesztináció a kémiai evolúció elméletének sikerkönyve lett. Ám 5 évvel a könyv megjelenését követően Kenyon csendesen kételkedni kezdett saját elméletének igazában. Történt valami éppen akkor, mikor az evolúciós elképzelés bizonyos aspektusaival kapcsolatban egyre határozottabb kételyek fogalmazódtak meg bennem. Találkoztam egy nyomós ellenérvvel, amit az egyik tanítványom vetett fel, és ezt az ellenérvet nem tudtam megcáfolni.
Ez a tanítvány azt kérdezte, miként állhattak volna össze az első fehérjék a genetikai útmutatás segítsége nélkül. A mai sejtekben ugyanis az aminósavakat nem az alkotó elemek közötti vonzóerő kapcsolja össze egymással. A fehérjék aminósav sorrendjét meghatározó információkat valójában a sejt egy másik nagy molekulája tárolja, amelyet DNS-nek hívnak. Kenyon eleinte azt hitte, hogy fehérjék közvetlenül is létrejöhettek az aminósavakból, a DNS összeszerelési parancsai nélkül. Éppen emiatt lelkesedett annyi tudós az elméletéért. De minél többet tudott meg az aminósavakról és a fehérjékről, annál jobban kételkedett benne, hogy a fehérjék képesek lennének összeszerelni magukat a DNS nélkül. A DNS molekulának volt egy tulajdonság, amit Kenyon nem tudott megmagyarázni természeti folyamatokkal. A DNS 2 spirál szerkezete információk egész tárházát rejti magában, precíz sorrendben következő vegyületek formájában, amelyeket a tudósok az A, C, T és G betűkkel jelölnek. Az írott szövegekben az információt a betűk pontos elrendezése hordozza. Ehhez hasonlóan az aminósavak fehérjékké történő összekapcsolódásához szükséges parancsokat a DNS vázán elhelyezkedő vegyületek sorrendje határozza meg. Ezt a kémiai kódot a biológusok az élet nyelvének nevezték el. Ez a legtömörebben kódolt és a legaprólékosabban kidolgozott információcsomag az általunk ismert univerzumban. Kenyon az élet eredetét kutató más tudósokhoz hasonlóan felismerte, hogy két lehetőség közül választhat. Vagy azt magyarázza meg, honnan származnak a genetikai összeszerelési parancsok, vagy pedig azt, hogy hogyan jöttek létre fehérjék közvetlenül az aminósavakból DNS nélkül. Felismerte, hogy egyiket sem tudja megmondani. Óriási problémát jelent megválaszolni, hogy miként is kapcsolódhatna össze megfelelően az ősóceán egyetlen mikroszkopikus cseppjében az a sok száz különböző molekuláris komponens, ami egy önmagát megsokszorozni képes rendszer működéséhez szükséges. Egyre jobban kételkedtem benne, hogy az aminósavak képesek önmaguktól, előzetesen létező genetikai anyag nélkül biológiailag értelmes sorrendbe rendeződni. Ebből kifolyólag a 70-es évek vége felé egy szellemi fordulóponthoz érkeztem. Az új biokémiai felfedezések tovább gyengítették Kenyon korábbi meggyőződését, amely szerint az aminósavak képesek spontán módon fehérjékké szerveződni. Minél többet kutattam, többek között a NASA egyik kutatóközpontjában, annál nyilvánvalóbbá vált számomra, hogy a kémiai evolúciós elképzelés számtalan hiányossággal küzd. A további kísérletek rámutattak, hogy az aminósavakból hiányzik az a képesség, amellyel önmagukat biológiailag értelmes szekvenciákká tudnák szervezni. Elméletének tökéletlensége és a DNS jelentőségét igazoló tudományos eredmények alapján Kenyon belátta, hogy a fehérjék létrejöttéhez elkerülhetetlenül szükség van a genetikai információra. Egyre többet töprengtem azon az alternatíván, ami a kritikákban megfogalmazódott, és azon a problémán, amivel addig nem foglalkoztunk a kollégáimmal, magának a genetikai információnak az eredetével. Nem halogathattam tovább, hogy felülvizsgáljam az álláspontomat az élet eredetével kapcsolatban. Az élet eredetét kutató tudós tehát egy új kérdést kezdte foglalkoztatni. Mi a forrása a DNS-ben tárolt biológiai információnak? Ha sikerülne eljutni az információ, az élő gépezetben lévő kódolt üzenetek forrásához, akkor egy sokkal mélyebb és teljesebb magyarázatra bukkanhatnánk, mint amilyet a kémiai evolúciós elmélet kínál. Leszűkült a lehetséges válaszok köre. Az 1970-es évekre a kutatók többsége már elutasította azt az ötletet, hogy az első sejt felépítéséhez szükséges információ csak a véletlennek köszönhetően alakult ki.
Gondoljunk csak bele, milyen nehezen állna össze Shakespeare Hamletjének akár csak egyetlen sora is, ha betűkockákat dobnánk egymás után az asztalra. Ne feledjük, hogy még a legegyszerűbb egysejtű élőlény fehérjeinek felépítéséhez szükséges genetikai parancsok is több száz oldalnyi nyomtatott szöveget tennének ki. Akik az élet eredetét kutatták, nem hittek benne, hogy az élet csak a véletlen miatt jelent meg. Ehelyett úgy képzelték, hogy a természetes kiválasztódás válogatott a véletlenül létrejött vegyületek közül, hogy létrehozza az életet. De ezzel a javaslattal is gond volt. Az első sejt megjelenés előtt értelemszerűen nem történhetett természetes szelekció, hiszen kiválasztódásról csak osztódásra képes szervezetek esetén beszélhetünk. DNS-sel rendelkező sejtek esetén, amelyek át tudják adni a genetikai változásokat az utódjaiknak. DNS nélkül nincs osztódás, osztódás nélkül pedig nincs természetes kiválasztódás. Vagyis, ha valaki a kiválasztódással akarja megmagyarázni a DNS megjelenését, akkor eleve feltételezi annak létét, aminek az eredetét meg akarja magyarázni. Sem a véletlen, sem a kiválasztódás, sem saját önszerveződési elmélete nem magyarázta meg Kenyonnak a genetikai információ eredetét. Egyetlen lehetőség maradt. A kémiai evolúciós eredetnek még a legegyszerűbb sejt esetén sincs valószínűsége. Ebből kifolyólag határozottan érdekelni kezdett az élet intelligens tervezettségének koncepciója. És nagyon logikusnak tűnt, hiszen jól harmonizált a molekuláris biológia különböző felfedezéseivel. Akkoriban, amikor Kenyon elutasította a kémiai evolúciót, a tudomány részletesen feltárta a sejten belüli információfeldolgozó rendszert, amely az intelligens tervezés jegyeit viseli magán. Ha az animáció segítségével belépünk a sejtbe, megláthatjuk e bámulatos rendszer működését. A sejt szívébe érkezve felcsavarodott DNS szálakat pillantunk meg, amelyek az élőlény különböző fehérjeinek felépítéséhez szükséges parancsokat raktározzák. Az átírásnak nevezett folyamat során egy molekuláris gép letekeri a DNS spirál egy szakaszát, hogy hozzáférhetővé tegye a fehérje molekulák felépítéséhez szükséges genetikai parancsokat. Egy másik kis gépezet lemásolja ezeket a parancsokat és létrehoz egy hírvivő RNS elnevezésű molekulát. Az átírás befejeztével a vékony RNS szál átszállítja a genetikai információt a sejtmag ki- és befelé irányuló forgalmának ellenőrzési pontján. A hírvívő RNS szál egy két részből álló molekuláris gyárhoz, a riboszómához kerül. Miután ott stabilan rögzíti magát, kezdetét veszi a fordítás folyamata. A riboszómán belül egy molekuláris futószalagon meghatározott sorrendű aminósavlánc készül. A gyártáshoz szükséges aminósavakat a sejt más részeiből szállítják ide, majd itt több száz egység hosszúságú lánccal kapcsolják össze őket. Az aminósavak sorrendje dönti el, hogy milyen fehérje készül. Amikor a lánc elkészült, a riboszómából egy hordóformájú gépbe kerül, ahol elnyeri azt a pontos formát, amely elengedhetetlen a működéséhez.
Miután a lánc fehérjévé tekeredik fel, kikerül a hordóból, majd egy másik molekuláris gép pontosan arra a helyre irányítja, ahol szükség van rá. Egészen döbbenetes ebben a mérettartományban ilyen kifinomultan működő eszközöket látni, amelyek az intelligens tervezés és gyártás jeleit hordozzák magukon. Ismerjük a genetikai információfeldolgozás hihetetlenül bonyolult molekuláris részleteit. Éppen a molekuláris genetika újonnan felfedezett birodalma tárja fel előttünk a földi élet tervezettségének legmeggyőzőbb bizonyítékait. Amikor a molekuláris gépeket vagy a kombinált sejtusztudási folyamatot látom, kénytelen vagyok megkérdezni, elképzelhető, hogy ezek mögött a dolgok mögött egy értelem rejtőzik? Vajon van oka és célja ezeknek a rendszereknek? A tudománynak az a célja, hogy kiderítse az igazságot a világ dolgairól. Nem dönthetjük el előre, hogy mi lesz az igazság. Nem mondhatjuk azt, hogy nem szeretem ezt a magyarázatot, inkább félretolom. Ha valamit nem értünk a természetben, akkor inkább minden lehetséges okot számba kell vennünk, amivel megoldhatjuk a rejtét. Az egyik bajom az evolúció elmélettel, hogy elutasít egy lehetséges okot, még mielőtt a bizonyítékok önmagukért beszélhetnének. Indokolatlanul kizárja az intelligenciát a lehetséges okok közül. Darwin idejét követően a 19. század végétől kezdve részben a fajok eredetében írottak miatt a tudósok a tudomány olyan meghatározását fogadták el, amely kizárja a tervezettséget a tudományos magyarázatok közül. Ennek a felfogásnak még nevet is adtak. Módszertani naturalizmus. Ez azt jelenti, hogy ha valaki tudományos szeretne lenni, akkor korlátoznia kell a magyarázatait, és kizárólag természeti okokra hivatkozhat. Intelligens okokat nem szabad segítségül hívni a magyarázatokhoz. Érdekes azonban, hogy gyakran következtetünk egy intelligencia hatására. Az értelem befolyásának felfedezése része a mindennapi érvelésünknek. Nézzük meg például ezeket az egyiptomi hieroglifákat. E szimbólumok formáját és elrendezését senki sem tekinti természetes hatások, homokvihar vagy erózió eredményének. Ehelyett ókori írástudók, intelligens emberi lények munkájának tekinthetjük őket. Hasonló logika alapján ismerjük fel azt is, hogy a Húsvét-szigetek partjainál található titokzatos kőalakzatokat nem a szél és a víz hosszú idő alatt végzett munkája alakította ki. Azt sem feltételezzük, hogy a növények intelligens irányítás nélkül ilyen ismerős formájúvá tudnának növekedni. Magától értetődően vonunk le ilyen következtetéseket, és tudjuk, hogy helyesen járunk el. Ám a kérdés az, mire alapozzuk a következtetésünket? Milyen jellegzetességek teszik lehetővé az intelligencia felismerését? A Tervezésre való következtetés című könyvében a matematikus William Dembski jelentős eredményeket ért el a tervezettség felismerésével kapcsolatban. Vajon a tárgyak mely jellemzői árulják el, hogy intelligens tevékenység hozta létre őket? Akkor jöttem erre rá, amikor azt vizsgáltam, hogyan érvelünk a tervezettség mellett. Milyen logikai mozzanatoknak kell megvalósulniuk ahhoz, hogy tervezettségre következtessünk. Megpróbáltam megbízható, empirikus, szigorúan tudományos kritériumokat megállapítani annak eldöntése érdekében, hogy valami ténylegesen tervezette. Vizsgáltam a dolog logikáját, és arra jutottam, hogy ha egy dolog tervezett, akkor valószínűtlen és specifikus, vagyis egy ismert mintára hasonlít. Dembski szerint az emberek helyesen ismerik fel az intelligencia közreműködését, amikor egy nagyon valószínűtlen tárgyat vagy eseményt látnak, amely ugyanakkor egy ismert mintához illeszkedik. Egy ilyen minta látható a dél-dakotai Black Hillsben. Ha a hegyekben járunk, különböző alakzatokat láthatunk a hegyoldalakon, amelyek nem ábrázolnak semmit. Ezek csupán szabálytalan formájú szikladarabok. Ám Lincoln, Jefferson, Teddy Roosevelt vagy George Washington arcát egyik hegyoldalon sem láthatjuk.
Ezekkel kizárólag Dél-Dakotában találkozhatunk. És ezek azért vannak ott, mert egy megszállott szobrász elhatározta, hogy az elnökök iránti tisztelete jeléül élete nagyobb részét arra szánja, hogy belevésse az arcmásukat a hegyoldalba. Ez a minta valószínűtlen. Persze egy véletlenszerűen kiválasztott sziklafal is valószínűtlen, de egy átlagos sziklafal nem emlékeztet semmire. Azonban azt tudjuk, hogy az Egyesült Államok 4 elnökének bizonyos formájú arcuk volt, és hogy ezek a formák a dél-dakotai hegyoldalon az ő vonásaikra hasonlítanak. Ha felnézek a sziklára, és meglátom az arcokat, rögtön felismerem, hogy megegyeznek a bankjegyekről, a Nemzeti Múzeumban látható portrékról, vagy épp a 4 elnök könyvből ismert arcképével. Tehát, amikor a Rushmore-hegyre nézek, akkor nem csak egy rendkívül valószínűtlen sziklaképződményt látok, hanem egy egybeesést egy függetlenül megadott mintával, ami megbízhatóan utal az intelligens eredetre. Kis valószínűségű és jellegzetes, tehát megtervezett. A tengerparti homokba rajzolt valószínűtlen minta szemlélteti, hogyan ismerjük fel a tervezettséget. Senki sem gondolja, hogy a homokba írt üzenetet az apá és a dagály rajzolta ki. A minta jellegzetességei miatt a rajzot és a feliratot inkább egy intelligencia hatásának tulajdonítjuk. Az írás valószínűtlen elrendezése is egy függetlenül megadott mintára hasonlít. Egész pontosan a betűk formáira, amelyeket az ABC-ből ismerünk, és a szavakra, amelyeket a szótárban lehet megtalálni. Tehát a valószínűtlen elrendezés látványa és az a tény, hogy az ábra hasonlít egy függetlenül megadott mintához, tudatosítja bennünk, hogy a dolog tervezett. William Dembski kritériumai a tervezettség észlelésére az alacsony valószínűség és a specifikusság lényegében az információ fogalmának felelnek meg. Információt pedig nem csak képek, számsorok és szövegek hordoznak, hanem a számítógépes programokba és a rádiójelekbe is be vannak kódolva. Az elektromágneses jelátvitelben ki lehet mutatni az információt. Ez teszi lehetővé az idegen intelligenciák utáni kutatást. A SETI program keretében a csillagászok több mint 3 évtizede kutatnak földön kívüli értelem után. Az űrből érkező elektromágneses hullámokat figyelik, hát ha információt hordozó szabályszerűségre figyelnek fel. Általában a rádióteleszkópok csak véletlenszerű zajt, vagy egyszerű ismétlődő jeleket érzékelnek, amelyeket a csillagok, galaxisok és más égi objektumok keltenek. Ha a csillagászoknak sikerülne valamilyen információtartalommal rendelkező jelet beazonosítaniuk, az egy földön kívüli intelligens élet létét bizonyítaná. Többen azt feltételezik, hogy egy földön kívüli civilizáció talán úgy próbál kommunikálni, hogy a matematika univerzális nyelvén közvetít üzeneteket, például olyan felismerhető szabályszerűségek révén, mint a prímszámok sorozata. Ilyesmit nem tapasztalhatnánk véletlenül. Ez komplexitást, vagyis valószínűtlenséget jelentene. Sok-sok prímszám egymás után, a megfelelő sorrendben. Ez nem olyasmi, amit bele lehet magyarázni, hanem egy olyan minta, ami kétségtelenül ott van. Napjainkig a SETI program egyetlen olyan mintát vagy információt sem talált, amely egy távoli galaxisban lévő értelemre utalna. Azonban egy másik univerzumban, amely sokkal közelebb van hozzánk, a sejtek magjában a tudósok hatalmas mennyiségű információra bukkantak. A DNS-nek olyan a szerkezete, ami ideális az információhordozáshoz. A DNS 2 spiráljának lényegét képező A, T, C és G molekulák sorrendje hatalmas információ mennyiség tárolására alkalmas. Nincs olyan dolog az általunk ismert univerzumban, ami több információt tárolna és továbbítana, és hatékonyabb lenne, mint a DNS molekula. Az emberi DNS összességében 3 milliárd egységből áll. A DNS kódoló szakaszainak elemzéséből kiderül, hogy a kémiai egységek meghatározott sorrendje teszi lehetővé a részletes parancsok, információk tárolását, hatékonyabban, mint egy értelmes mondatbetűi vagy a 2-es számrendszert alkalmazó számítógépes kódok.
Bill Gates szerint a DNS olyan, mint egy számítógépes program, csak éppen sokkal bonyolultabb bárminél, amit eddig ki tudtunk gondolni. Ha egy percre belegondolunk, ez egy nagyon találó észrevétel. Hiszen tudjuk, hogy Bill Gates sem szél, erózió vagy véletlen számgenerátor alkalmazásával alkotja meg a szoftvereit. Ehelyett jó eszű számítógépes programozókat foglalkoztat, vagyis minden tapasztalatunk arra enged következtetni, hogy az információban gazdag rendszerek intelligens tervezés eredményei. De vajon mit kezdünk azzal a ténnyel, hogy az élet is információt hordoz? Ez az élő szervezetek minden egyes sejtjére igaz. Ez a legalapvetőbb rejtély. Vajon honnan származik ez az információ? Az elmúlt 15 évben Stephen Meyer tudományfilozófus e kérdés megválaszolásán fáradozott. Meyer kidolgozott egy érvrendszert, amely azt támasztja alá, hogy az intelligens tervezés magyarázza meg legjobban az első élősejt felépítéséhez szükséges információ eredetét. A tudásanyagunk része, hogy az intelligens cselekvők képesek információgazdag rendszereket létrehozni. Éppen ezért ez az érvelés nem azon alapul, amit még nem tudunk, hanem azon, amit már tudunk a világ okokozati rendjéről. Ma már tudjuk, hogy nincs naturalista magyarázat, nincs olyan természeti ok, ami információt tudna létrehozni. Sem a természetes szelekció, sem az önszervező folyamatok, sem a tiszta véletlen. De ismerünk egy okot, ami képes információt létrehozni, ez pedig az intelligencia. Ha valaki az információ jelenlétéből a DNS tervezettségére következtet, akkor azt a módszert követi, amit a történeti tudományok a legjobb magyarázatra való következtetésnek neveznek. Ezért, amikor egy információgazdag rendszert találunk a sejtben, konkrétan a DNS molekulában, akkor arra következtethetünk, hogy a létrejöttében valamiféle értelem játszott szerepet, még akkor is, ha keletkezésének pillanatában nem voltunk jelen. Meyer érvei a genetikai információról a tervezettség mellett szóló tudományos érvrendszer részét képezik. Ez néhány tudós és filozófus párbeszéde révén kezdett formát ölteni 1993-ban. A résztvevők újra értékelték azt az elképzelést, ami több mint 100 éve uralja a biológiát. Közben kidolgoztak egy új elméletet, amely intelligens tervezés néven vált ismertté. Számomra a tervezettség azért olyan ígéretes, mert egy új eszköz, új magyarázat a tudomány eszköztárában. Az intelligens okok valóságosak, nyomot hagynak a létezésükről. A tudomány akkor nevezhető egészségesnek, ha az igazságot kutatja, és engedi, hogy a bizonyítékok magukért beszéljenek. Az intelligens tervezés melletti érvek a tények megfigyelésén nyugszanak. Az én definícióm szerint így működik a jó tudomány. Megfigyeli a tényeket. És amikor sorra vesszük a tényeket, ahogy azt Michael Behe tette, akkor mit látunk? Komplex, egymással összefüggő rendszerek hihetetlen hálózatát. Ahogyan egy motorról tudjuk, hogy intelligensen tervezett, ugyanúgy a bakteriális ostorról is megállapíthatjuk ezt. Ha szemügyre veszünk egy motort, látjuk, hogy az alkatrészek meghatározott kapcsolatban állnak egymással, és ebből tudjuk, hogy valaki megalkotta. Ugyanígy érvelünk a biológiai gépek esetében is, tehát az intelligens tervezés tökéletesen tudományos gondolat. Bizonyára fel lehet használni vallásos következtetésekhez, de nem vallási tételeken alapszik. Amikor objektíven vizsgálom a bizonyítékokat, nem zárom ki a tervezés lehetőségét. Sőt, a tervezettség mutatkozik a legvalószínűbb magyarázatnak. Meggyőződésem szerint ez az igazság. Úgy látom, a tervezés lehetősége újra terítékre került. Ezeket a rendszereket nem lehet természeti törvényekkel megmagyarázni. Ha valóban az igazságot keressük, és a dolgok tényleg tervezettek, akkor azt kérdem, és akkor mi van? Arra megyünk, amerre az adatok vezetnek bennünket. És ha ennek a felismerésnek mély metafizikai következményei vannak, hát akkor hadd legyenek. Az az elképzelés meggyőző, miszerint az univerzum racionális és megismerhető, és egy magasabb értelem látta el a kézjegyével, azt akarva, hogy megértsük a világot. Ez a szemlélet bátorítja a tudományos kutatást, mivel így azt remélhetjük, hogy a világ értelmes egészé fog összeállni előttünk. Ha az egész világ csak egy kaotikus halmaz lenne, akkor felesleges lenne racionalitást keresni benne. Ha azonban valóban egy elme terméke, akkor érdemes a vizsgálatával foglalkozni. A tudomány így egy hatalmas és gyönyörű kirakójátékká válik, ahol már a legalapvetőbb dolgok esetén is arra számíthatunk, hogy a világ racionális, szép és megismerhető.
150 évvel ezelőtt Charles Darwin átalakította a tudományt a természetes szelekció elméletével. Ma ez az elképzelés komoly kihívásokkal szembesül. Az intelligens tervezés heves vitákat vált ki a földi élet eredetéről. Egyre több tudós egy újfajta gondolkodásmódot lát benne, egy olyan látásmódot, amely elég erős ahhoz, hogy átalakítsa a tudományos gondolkodás alapjait. A 19. század folyamán a tudósok úgy gondolták, hogy két alapvető létező van, az anyag és az energia. Ám a 21. században a tudománynak már egy harmadik alapvető létezővel is számot kell vetnie, ez pedig nem más, mint az információ. Ahogy a biológia belépett az információ korába, egyre erősebbé válik a gyanú, hogy amit a DNS molekulában látunk, az valójában egy elme terméke. Egy értelem működésének a lenyomata. Valami olyasmi, amit csak intelligens tervezéssel lehet megmagyarázni. Az élet rejtélyének megfejtése. Közreműködtek Bőzsöny Ferenc, Breyer Zoltán, Csénémet Lajos, Konrád Antal, Makai Sándor, Seder Gábor, Tarján Péter, Varga Rókus, Várdai Zoltán, Báthori Orsolya, Juhancsik István, Matolcsi Gábor, Nagy Zoltán, Návai Andrea, Návai Tibor. A magyar változat az Értelmes Tervezettség Mozgalom megbízásából az Ákom stúdióban készült.